Na, sziasztok, üdvözlök mindenkit, Elek Robi vagyok. Nem. Sziasztok, üdvözlök mindenkit. Törőjük meg a lencsét, várjál. Oké. Jó, most láttok? Szóval, ez itt a regresszió második része, kezdjünk is bele. Szóval, várjatok, felrakom a fülest. Headphones, oké. Na, kezdjük el. Szóval, ma folytatjuk a 20 elemzését, mégpedig Corina Pip előadásával What's New and Good in Selenium. Erről szól Corina Pip előadása, aki a Deloitte-nél dolgozik. Corina is an experienced tester and manager. Oké, ezt nem fogjuk végigolvasni. About the presentation, what's new and good in Selenium. Tehát ő Selenium 4-ről fog beszélni, és hogy miért jó, és mi az új. Nézzük meg. Szerencsére ez az előadás is fent van YouTube-on, úgyhogy nem kell megvennünk emiatt, az előadás miatt a jegyet a 20-re, hanem meg tudjuk nézni YouTube-on. Lássunk hozzá. How are you doing? How was lunch? Good? Okay. So please don't fall asleep on me, okay, if possible. Great. My name is Corina, as you might have heard. I come from a country far away, which means I had quite a distance to travel up here, but I'm really happy that I'm back to Selenium conference, and this time we're doing this in person, so thank you very much for being here. Just a few words about me. I am a tester, and I've been doing Selenium or using Selenium for, I think, already 10 years or something like that. I do blog about Selenium a lot. I do all kinds of things. You can find me on Twitter. I'm a little tester. I also have my blog where I, as I said, discuss about Selenium, but not only, which is imalittle-tester.com. Oké, nézzük meg. I'm a little tester. Ó. Szóval ez a blogja. Oké. Blog. Aranyos virágok. Ó. Oké. Watch me talk about testing with Java, Unit 5, Selenium best practices. És felrakta a videókat. Oké. És 52 perc? Oké, na ezt elmentjük későbbre, ezt még megnézhetjük később. Most akkor nézzük végig ezt, és akkor, hát ez szuper. Na, ez eddig nagyon tetszik. And I also have my GitHub link here, and I will explain a bit later why it's there. Basically, I'm going to have a lot of useful links for you in the next slides, so I hope you are going to make these slides available afterwards, so that you don't have to, take a screenshot every single slide. Mi ezt fogjuk csinálni. Today I want to talk to you about what's new and good in Selenium. So it's a Selenium conference. Várjál, talán megvan a leírásban a link. Hát, ha itt vannak a leírásban a linkek. Nem. Oké. Még jó lett volna legalább kommentben itt van. Na jó, akkor majd az én videóm leírásában ott lesznek. And so let's learn more about some really cool features that our committers have been implementing in the framework or in the library for the past a year and so. So let's start with the fact that you can actually find out for yourself what these amazing features are. Várjatok, ez mikori? Ez 2023. április 1-e. Selenium 4.8, melyik a legújabb Selenium verzió? Nézzük meg. Selenium. Selenium. A legújabb verzió. .10. 4.10. június 7-én jött ki. Oké. Tehát az 2 verzióval előbbi, amiről most beszél. 4.8-as. Oké. And how can you do that? Well, there's several things that you can look at. One that I have posted here is the GitHub location of the project, where you can find under releases the list of the releases that have been
published recently, and all of the useful information you need to know about that particular release. For example, we do have a list of bindings that are available, and by bindings in Selenium we mean programming languages, right? So Selenium does support Ruby, Python, JavaScript, Java, and .NET, so that's 5 bindings for which we are doing releases. And in order to find out what's happening in each of these bindings, what fixes, for example. Amikor azt mondja, hogy bindings, akkor igazából driverekről beszél. Tehát, hogy melyik nyelvre milyen driverrel tudjuk meghajtani, vagy melyik nyelven, milyen driverrel tudjuk meghajtani a Seleniumot. Specific to a binding have been released with each release. You can take a look at as I said, at the GitHub location. You can also check out the official page. So selenium.dev is our official website. And there, under downloads, you can both download a released version for the binding that you're interested in, but you can also click on changelog. And by doing that, you can actually see for each of these bindings a description of what has been released. It looks something like this. So the changelog is on the right-hand side. Here you can see a few notes that the developers will leave. For example, we had version 4.8.1, where as you can see, we supported CDP versions, which are specified there, and all kinds of other bug fixes and features that were implemented. On the left-hand side is basically what we had in GitHub, but by clicking on the little arrow here, you can see basically more information. So you can read the changelog, you can go to the particular commits to see what code has been changed. So we are open source, you can take a look at the code and understand exactly what we have implemented in each of these releases. Ez eddig egy eléggé praktikus előadásnak tűnik. Sokkal jobban, gyorsabban, pörgősebben indul, mint az előző heti. Nézzük, hogy folytatódik. What is generally included in a release? So, as you know, Selenium has been around for quite a while. That doesn't mean we're not releasing frequently. We actually have a release every few weeks, but those few weeks are not fixed. So it depends on the availability of the people who write the code and also on the need for us to release a new version, because sometimes we do need to release a new version because, for example, the browser vendors might have some new functionality that is incompatible with our current versions, so then we need to release something to keep up with the browsers. One other aspect that we need to sync with the browser vendors is for the Chrome Dev tools. So Azt jó látni, hogy a listán a bugfix az előrébb van, mint a consistent feature. Ezt jó látni egy szoftverfejlesztési projektben. Heard Diego talk about the BiDi protocol earlier. Basically, we're trying to communicate with, let's say, the dev tools of the browser. And whenever there is something that is changing on the browser end, we need to keep up with that through that API so that you can still use the BiDi and the CDP, which is, let's say, the legacy BiDi, in order to communicate through your tests with browser. So then we need to support we need to keep up with the changes that happen in Chrome DevTools. But don't worry, we are not going to release a new version every time a new version of Chrome is launched, for example, because there is a fallback. There is like a compatibility with previous versions. So you might see that when let's say your browser updates and you didn't receive a new version of Selenium, you might see when you're starting the browser something like cannot find the CDP version, I don't know, 120, falling back to another version, and everything will still continue to work fine. With every release, we try to release new features. And some of these new features you will hear about, for example, today and tomorrow. I'm going to go through a few of them in the next slides, but just so you know, we are releasing new stuff every time. We are also doing cleanup, so that means we are removing some deprecated code, because obviously if there is code there that is not being used anymore, there is no point in keeping it. We are trying to offer you, quality work, so then we need to clean up all of the things that are not being useful. There are also some removals done because some of the, let's say, internal code has been public for a while and it is not necessarily intended to be used by the testers. So then, with different releases, we might deprecate that functionality.
How do we deprecate a functionality? Usually we announce that we are going to deprecate a particular functionality in a certain version. We will give you a few. Ezt a release-t, amit most elmondott, én úgy hívnám inkább, hogy egy ilyen bugfix release, tehát igazából nagy feature nem jött ki benne, hanem csak régi kódot takarítottak ki, browser support, frissítés, de hogy mi az a new feature, az engem az érdekel, hogy mi az a... Bár igazából nem is volt, az előbb nem is volt igazam, mert hogy a new feature van legelől, és utána van a bugfix. Na jó, visszaszívom. Menjünk tovább. Kicsit belepörgetek, mert ez itt kezd unalmas lenni. What can you do to get a bug fixed faster? Érdekel ez minket? Seleniumban van egy bug, és szeretnénk, hogyha... Na nézzük meg. Ha van a Seleniumban egy bug, akkor hogyan kell őket pusolni, hogy fixálják? If you find the bug, and you know for a fact that it's a Selenium bug, you can first go to... Mert vannak bugok a Seleniumban, észre se vettem. To our, we Írjátok meg a kedvenc Selenium bugotokat. have the repository where we get bug reports from the users, and you can check whether there is already a bug submitted for the problem that you have. If there is no problem, you can, let's say, upvote a particular bug. So you can, add comments that you have also encountered. Ezt a funkciót nem szeretem nagyon. A nagy cégek szokták ezt csinálni, például a Google-nál is, a Gmailben is van hasonló, illetve a Metánál is. A nagyobb cégek szokták ezt csinálni, hogy ahelyett, hogy egy normál bug ticketet föladnál, ahelyett van egy ilyen közösségi fórum, ahol leírhatod a panaszodat, és hogyha sok ember rányom a like-ra, akkor figyelembe fogják venni. Hát, köszi. This issue, what is the impact? You can provide some more details if you have, especially logs, because logs are very helpful for us to understand what is going on. If there is... Most ezt tényleg tesztelőknek mondja. Tehát érdekes, hogy tesztelőknek magyarázza, hogy rakjanak logot a hibajelentések mellé. No bug already created in the system, and if you know for a fact that it's a Selenium bug, please do create a new bug, but do follow the template that we have there, because we do have some things that we require from you when you're reporting the bug in order to be able to reproduce the bug and to understand exactly what is happening, what is the impact, and for us to find the solution to that particular bug. Okay. The best way you can help the community itself and yourself for the bug to be fixed early is to make the fix yourself if you can. Kösz. Ezt vártam. Tehát, hogy ha szeretnénk hamar megcsinálni, szeretnénk, hogy a bug hamar kész legyen, akkor csináljuk meg mi magunk. Köszi szépen. Open source software 1.0.1. Na nézzük, akkor menjünk tovább egy kicsit. What can you do? Oké, ez volt, és akkor itt still using Selenium kevesebb, mint 4. Tehát, hogy a 4 alatti verziókat használjunk. Oké, nekem volt ilyen, lesz benne újdonság szerintem, akkor nézzük ezt meg. Go through our getting started page, where you'll see what are the changes basically that were implemented, starting with Selenium 4, and what would you need to update in your project in order to benefit from Selenium, the latest Selenium version. So what changes would you need to do? They are not that many, or they are not that complicated to do, especially if you're using an IDE, like for example IntelliJ, that can help you with some, replace all and other, such functionality to help you refactor your code. Oké. Szóval ezt jó tudni, hogyha valami idét használunk, akkor abban egy gomblenyomásra helyettesíteni tudjuk az új funkciókat, a régieket helyettesíteni tudjuk az újakkal, ami igazából szerintem ennek a videónak számomra legalábbis ez a legnagyobb hozzáadott értéke, hogy mi az, amit régebben használtunk, ami most már nem működik, vagy másként van nevezve. Some of the things that have changed from Selenium 3.1 for blah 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 to Selenium 4 are that the desired capabilities that you were using with your browser. Igen, ez egy fontos részlet, mert hogy ezt a desired capabilities-t, ezt például, hogyha source labs-t vagy browser stack-et használtok, akkor ezen keresztül kell felparaméterezni az összes böngészőt, úgyhogy ha ezt megváltoztatják, akkor ez ott elég sok, tehát itt már options van a Selenium 4-ben. Nézzük meg gyorsan, hogy a browser stack meg a másik source labs, az támogatja már Selenium 4-et, mert hogyha igen, akkor valószínűleg ott is másként működik a
Régen akkor valószínű, várjál, hol van? Browser stack Selenium 4. Aha, itt van. Szóval például a browser stack, mert ha igen, akkor a browser stacknél is például meg kell nézni külön, hogy kell ezt konfigurálni. Ha nézzük, hogy updating test suite, akkor itt írja, aha, version, browser version, accept, aha, custom capabilities, list of frequent used browser stack capabilities, itt írja, hogy mi a legacy protokoll, és hogy mi az új protokoll. Browser stack user, az már username, name, session name, browser stack Selenium version, oké. Hát igazából nem sok minden változott, tehát gyakorlatilag ezeket kell helyettesíteni ezekre. Hát oké. Capability builder. Oké, legacy protokoll, és ez az új protokoll. Jó, tehát mindenhova oda tették. Aha, set capability, és akkor ezt kell helyettesíteni ezzel. Hát ennyi igazából a részünkre a változás, de nézzük tovább. Nézzük, hogy az Slops Selenium 4. Na, szóval Slops, nézzük meg, hogy a Slops hogy kezeli a Selenium 4-et. Upgrading to Selenium 4 for Slops testing. What you learn, what you need, V3C, oké, és akkor itt browser name, browser version platform, tehát ugyanazt használják ők is. Ja, és akkor ők már adnak kódot például Java, Python, Ruby, C#-ra is. Oké. Ez volt a régi, ugyanígy írják, hogy set capability, és akkor most már az új, az source options, ugyanaz a szintaktika, mint itt, csak itt set capabilities, meg browser stack options, ők meg source optionsnek hívják. Jó, tetszik. Hát annyi van, hogy ugye régebben ezt a kódot használhattuk mind a kettővel, tehát egyszerre tudtad használni a set capabilities-t a browser stacken is, meg a source labs-on is, most már át kell írni majd, hogyha az egyikre a másikra váltasz. Hát ennyi belefér szerintem. De egyébként ugyanez igaz, valószínűleg az options, tehát hogy az options-szel kell beállítani, hogyha lokálisan valamit speciálisan böngészőbe be szeretnél állítani. Ha például lokálisan használsz Selenium gridet. Na, menjünk tovább. Have now been replaced by options. There were some internal methods called find bys. For example, you had find element by ID or find elements by ID, and similar, you had ones for classes and so on and so on. These are now deprecated, so this is not something you should use, but instead we have other things you can use. So it's not a problem, you just need to update your tests and everything will work smooth. Csak you just need... Csak nincs semmi baj, csak frissíteni kell a teszteket. Tehát mindig itt van a baj, amikor frissíteni kell a teszteket. Tehát ez egy tipikus példája annak, hogy a Selenium upgrade hogy tudja elrontani a tesztjeinket, amikor nincs semmi baj, csak a find by az már nem működik, find element by ID, azt kivezették, úgyhogy frissíteni kell valamire, ami helyette van, és az valószínűleg teljesen másként működik. For WebDriver waits, for example, previously you would just specify a number that says for how many seconds you want a wait to wait for. Igen, ez a hard-coded sleep. Right? Now you need to express that as a duration of seconds. So there is a class called duration, and you just need to specify of seconds, and then you need to pass the amount of seconds to the duration of seconds, for example. Hát ez is ugyanaz marad, csak máshogy hívják. So it's not a major change, and you wouldn't need to do it in too many places, hopefully. This is where you could do like a replace all, and it would be like this easy to do. Nem tudom, hogy megnézi-e részletesen, hogy a find bys, azt mivel helyettesítették. Arra kíváncsi vagyok még. Oké. Gyorsan rákeresek. Hát, ha nem beszél róla. Find web elements
version 4.0. Locating the elements based on the provided locator values. Locator strategies. Finding elements. Oké. Okay. Ja, ez ugyanoda visz vissza. Web elements. Driver find element by. Ja, hogy másképp kell. Oké. Okay. De ez már volt eddig is így. Tehát, hogy így kell strukturálni. Van egy find element, zárójel, by valami. By class name, by ID, by valami. Szuper. Oké. Okay. Jó, ez hát nem sok, de azért munkával járó változás. Tehát, hogyha van ilyen kódotok, amiben régebben használtátok a find element by bla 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 funkciót, akkor azt mind át kell írni ezekre. Ami nyilván egy idében megtehető elég gyorsan, de ezt kézzel kell megtenni, akkor ott az elég sok munka. Szintén hasznos, hogyha külön van szervezve a kód egy page object model fájlba, hiszen akkor csak abba az egy fájlba kell módosítani ezeket a hívószavakat, ezeket a funkciókat. Jó, menjünk vissza. Azt mondja, hogy akkor beszéljünk erről. Oké. Okay. New way to set Chrome headless. Oké. Okay. Chrome headless. Move to Selenium 4. Let me start by introducing some of the latest features that we have in the framework. The one I'm going to talk about here is the new way to set the Chrome headless browser. This comes from the fact that starting with Chrome 109, there's a different headless mode to use. So previously they implemented a certain headless mode, now they say it's a true headless mode that you can use in your browser. Igen. Ugye mi volt a headless mód régebben? Tehát az volt a headless mód, hogy a visibility-ét az ablaknak levették. Most ami változott, az szerintem, de javítsatok ki, ha valaki jobban tudja, akkor írjátok meg kommentben, hogy most már nem visibility-t állítanak nullára, hanem beteszik egy külön konténerbe, és akkor ott megy visibility nullán. De szerint ez csak az én tippem, nem biztos, hogy így van. Previously in Selenium, in order to set the Chrome headless mode, you had a convenience method called setHeadless, and you would just set it to true. That has been now deprecated, and instead of doing that, you should now use options.addArguments, and you need to pass in the new argument as was specified by Chrome. So you just need to say that you're using --headless equals new. Oké. Szóval a headless módot Chrome-ba most már úgy kell indítani a 109-es verzió fölött, hogy options, add arguments, tehát ugyanúgy, mint ugyanúgy options-t kell adni a böngészőnek, és az argumentbe át kell adni neki, hogy headless new. És akkor, jó. And this is going to start up your Chrome browser in the new true headless mode. Jó, engem most már érdekel, hogy mi az a new true headless mód, úgyhogy gyorsan rákeresek, hát ha igazam volt. Chrome. Oké. Chrome's new headless mode. Oké. Na nézzük. Article presents overview recent regular headphone mode. Chrome headless print to PDF bla bla bla. Oké, background. Back in 2019, Chrome introduced a so-called headless mode, which lets you run the browser in an unattended environment without any visible UI. Így van, tehát hogy a visibility-t nullára állították, ugyanúgy futott, csak nem láthattad. Headless mode is a popular choice for browser automation through projects like Puppeteer és Chrome Driver. Ez így van. What's new in headless? Before we dive into the recent headless improvements, it's important to understand how the old headless worked. Oké, nézzük meg, hogy működött régebben. So the command line snippet we show earlier uses the headless command line flag, suggesting that headless is just a mode of operation of the regular Chrome browser. Igen. Perhaps surprisingly, this wasn't actually true. Mi meglepő. Technically, the old headless was a separate alternate browser implementation. Aha! Akkor nem az volt, hogy a visibility-t állították nullára, hanem az egy külön implementáció volt that happened to be shipped as part of the same Chrome binary. Okay. It doesn't share any of the Chrome browser code in Chrome. Okay. És akkor most már az van, hogy most már, ha jól sejtem, akkor most már egy Chrome lesz a binary-ben, és akkor az lesz, ahogy mondtam, hogy
Várjuk, azt gyorsan azért olvassuk, hogy így van-e. As you might imagine, implementing and maintaining the separate headless Chrome browser came with a lot of engineering overhead. Így van. Blah, blah, blah. Had its own bugs and features that weren't present in headful Chrome, igen. This created a confusing situation. Okay, vice versa. In 2021, Chrome team set out to solve this problem and unify headless and headful modes once and for all. Oké, egy jó képet látunk arról, hogy ez hogy működött. Itt volt a Chrome, volt a headful CodePath, meg a headless CodePath, és akkor egyesítették, mergelték a kettőt, és akkor head, full, less, shared CodePath. Oké. We're excited to announce that the new headless mode is now available in Chrome 112. Hát itt a Corin azt mondta, hogy 109 fölött, de oké. Tehát 112-től elérhető. In this mode, Chrome creates but doesn't display any platform windows. Tehát akkor úgy van, ahogy mondtam, hogy megcsinálja a szoftver, csak nem jeleníti meg, tehát nem rakja föl a képernyőre. All other functionality existing and future is available with no limitations. Okay, try out the new headless. És akkor így mutatja, hogy lehet ki. Ja, és akkor van headless new, headless old. Tehát valószínűsítem egyébként, hogy a Seleniumnál is lehet ezzel az options-el használni a headless oldot is, a régi módot. Tehát akkor valószínűleg megtartották ezt a másik binárist, hogy ugyanem miatt a fallback support miatt. Headless in Puppeteer, és akkor példakód, hogy Puppeteerben hogy lehet ezt használni, példakód, hogy Seleniumban. Seleniumban pedig set options, set Chrome options, options add argument, headless new, oké. Driver get, headless specific command line flags, oké. Headless new, oké. Screenshot, screenshot is új lett. Screenshot takes a screenshot. Köszi. Windows size. Here's an example, screenshot. Okay. Print to PDF. Az egy jó function. Timeout. Timeout flag specifies the delay in milliseconds after which the page content is captured by dump-dom, screenshot and print to PDF. When neither timeout nor virtual time budget is a virtual time budget. See below. Okay. Are specified, the page content is captured as soon as the page is loaded. Okay, set timeout. Okay. Okay, the hard-coded sleep, ez a timeout 500. Virtual time budget. Na, ezt nézzük, ez érdekel. Enables time travel. Nagyon szuperul hangzik. Well, to some extent, okay. Virtual time acts as a fast forward for any time-dependent code. For example, set timeout, set interval. It forces the browser to execute any of the page's code as fast as possible while making the page believe that the time actually goes by. Oké. Ez olyan, mint amikor system testet csinálsz egy ilyen mock környezeten, és átállítod a rendszer órát, hogy azt higgye a kód, hogy valami más van, mint ami van. Csak itt böngészőben állítod át a böngészőnek az idejét. Is most commonly used to replace for timeout, but like this. Na nézzük, hogy kell használni. Tehát ugyanúgy, mint a timeoutot, csak itt annyit állítasz be neki, hogy azt higgye a böngésző, hogy 5000 millisekundummal előrébb járunk az időben, mint most vagyunk. Most nem tudom elképzelni, hogy ezt hol használnám. Tehát nem hiszem, hogy gyorsabban töltene be tőle az oldal. És ha igen, akkor mivel vagyok előrébb? Kíváncsi lennék erre. Ha valaki használja ezt a funkciót már, akkor írjátok meg kommentben, nagyon kíváncsi vagyok. This produces the same result as the previous example with timeout. Ezt szóljatok, hogy legyen nagyobb. Oké, most. This produces the same result as the previous example with timeout. The difference is that the virtual time budget, the process takes very little real time. Just about the same time as if there was no timeout specified at all.
The difference becomes more obvious with larger values. Érdekes. Timeout 42 másodperc. It would take 42 másodperc before the PDF gets printed. With virtual time budget 42.000. It barely takes longer than the previous example. Oké. Tehát kicsit több ideig tart, mint 5 másodperc. Oké. Debugging. Oké. Configure, oké. Na, szuper. Vissza Seleniumhoz. Szóval, Selenium, ez igazából nem 109, hanem 112. Chrome szerint. So this is the only change that you need to do. As I said, we removed that convenience method because there was only a convenience method for that particular argument, and it didn't make sense to keep just the one. So this is a little bit of cleanup. You have the option to use add arguments as you would with any other browser argument. Another thing that was implemented was regarding scrolling. So right now in Chromium browsers, which are the Chromium browsers, for example, Chrome, Edge, and Opera, these are using the Chromium engine. On these particular browsers, you have the option to scroll in multiple ways using new commands. First you need to create an actions class. Sorry, just a disclaimer. I'm going to talk about Java in my talk because I'm using Java, but the functionality is similar on all of your programming languages. So this is just to get you an idea about the functionality. As I said, I will have links for each of these sections, and on the documentation page that I will link from each section, you can actually see the code examples for the different bindings that you might be using. So you can take those as an example and as a starting point. Okay. So once you initialize the actions class, you can then, let's say, scroll to an element. And here, in this first line of code here, we need to define the web element we want to scroll to and just use the scroll to element method from the actions API. If you don't want to scroll from a particular element, but from the top of the page or, from the, relative to the page, up and down by specifying the amount of pixels you want to scroll, you can then say that you want to scroll by amount, and then you just need to pass the values on the X and Y axis. Ami általában ebben nagyon szokott idegesíteni, az az, hogy a scroll to element az akkor működik, hogyha egy adott elementhez akarunk leszcrollolni, viszont az element általában lazy load page-eknél, tehát olyan oldalaknál, olyan weboldalaknál, ahol a scroll hatására tölt be az oldal, nincsenek ott még az elementek, tehát nem tudsz hova leszcrollolni, ezért marad az, hogy scroll by amount, és akkor itt találj egy olyan értéket, ami az oldalnak a legaljára teker téged, hogy utána minden element betöltsön, és akkor ott is még várni kell addig, mert még minden betöltött. Tehát ez ismét egy olyan funkció, amit tök jó, hogy leimplementáltak, de még jobb lett volna, hogyha megkérdezik azokat, akik valójában használják a Seleniumot, hogy mit implementáljanak le, mert ez szerintem megint tökre nem hasznos. So for example, if you want to scroll down with 500 pixels, you will just specify 0 and 500 as the parameters to the scroll by amount method. Similarly here, I am doing a scroll up, so I'm specifying 0 and minus 500. Specify. Okay. Scroll for origin, scroll from element. Nézzük, mi van még itt, amiről beszél. Viewport, oké. Nem tudom, hogy a viewportot ismeritek-e. Location in the viewport from where to start scrolling. Here, for example, we specify that we're moving from I think it's the top left corner of the viewport by 10 pixels, and then we are scrolling from there down with 500 pixels. Tehát a viewport az egy olyan nézőpontja az eszköznek, amikor specifikálod azt, hogy milyen méretű kijelzőn nézed. The important thing to keep in mind here is that when you're specifying this amount, it needs to be within the viewport so that you don't get an exception. Pontosan. Tehát ez olyan, mint hogyha azt mondod, hogy van egy ilyen eszközöm, de ahelyett, hogy álló nézetben, most fekvő nézetben nézem. És akkor ezeket tudod itt a viewportban beállítani. Egy hasznos funkció. Basically, you have several options to scroll. This is kind of
Nézzük meg azt, mindeközben nézzük meg azt, hogy leimplementáltak-e a Seleniumbe azt, hogy Selenium scroll to bottom. Oké. Tehát, hogyha, ha megnézitek, a legtöbbet használt funkció a Seleniumban a scrollolásnál, ez a scroll page till bottom, tehát, hogy teljesen az aljáig leszcrollolj, de hogy ezt még mindig szerintem nem sikerült. Nézzük meg. Nem. How to scroll up and down. Selenium. Scroll by. És akkor pixelt megadnak. Oké. Jaj, ezek a Selenium fejlesztők. Én nem értem azt, hogy miért nem lehet megkérdezni azt, hogy mire van szükség. Tehát itt ahelyett, hogy most behozzák a viewportot, ahelyett, hogy azt mondják, hogy scroll by amount, scroll to element, simán annyit lehetett volna. A scroll element egyébként hasznos, ha megtalálja az elementet. Itt is ugye kérdés az, hogy a Selenium látja azt az elementet, mert simán lehet, hogy nem. Ha például egy ilyen shadow DOM element van, akkor azt a Selenium már nem fogja látni, és akkor a scroll to element ismét értelmét vesztette. A leghasznosabb funkció ebben az esetben a scrollnál az a scroll to bottom lenne, ami még mindig nem létezik a Seleniumban, úgyhogy hát ez a szarnak egy pofon. Na, menjünk tovább. Nézzük, hogy mi van még itt, amiről beszél. Additionally, if we are working with Windows, in some cases, you kind of need to take, let's say, to pause what you are doing and do something maybe on a different domain. Igen, tehát New Window tabok közötti váltás, ezt a Playwright már csinálja egy pár éve, úgyhogy nem újdonság. Most igazából megpróbálják fölvenni a Playwright-tal a versenyt. A Playwright ennél sokkal kifinomultabban kezeli ezt az egész történetet. Nem tudom elhinni, hogy ebből nem lesz probléma a Seleniumban. This is when it would be useful for you to open a new tab or a new window, perform some actions there, close that window, and come back to the window you left open, right? To the application that you were testing. A kérdés. Mi lesz a sütikkel? Megosztott sütik vannak? Új sütik vannak? Ez egy privát böngésző ablak? Ez egy új böngésző ablak? Vagy egy osztott böngésző ablak? Tehát itt rengeteg olyan kérdés van, amiben nem vagyok biztos, hogy mindegyik le van kezelve. In order to do that, you now have the option to use switch to, so driver.switch to with new window. This is a new method we offer. And to new window, you can provide the information whether you want to open a new tab or a new window. And once you're calling this method, obviously you will have a new window. You can then use driver.close on it to close it when you're done with it and go back to your original work and continue there. Oké. Na nézzük, miről beszél még. Shadow host. Oké, Shadow DOM. Na, végre egy probléma, amit megpróbálnak megoldani. Code that you cannot directly, or HTML code that you cannot directly access from the top level DOM. If you want to, for example, type into an input which is inside a shadow DOM, you could not do it previously easily. You could do it using a JavaScript executor, but it was more tricky. Pontosan. Now you have a way of doing that directly from Selenium, and in order to do that, first you need to understand the players in the shadow DOM. First you have the shadow host, which is a web element inside of which the shadow DOM will be hosted. Inside the shadow host, the first thing you will look for is a shadow root. So basically, the DOM is like a tree. The tree has a root. That is the shadow root. So it's like the second thing to look for, right? Once you've identified the root, you have access to the tree, and you can look for elements inside the tree and interact with them. So what you can do now with Selenium is to define who your shadow host is by providing some sort of selector for it, right? It's a web element, so you can identify it as a web element using whatever selector you want to. Mozilla az Chromium alapú böngésző? Mert hogy itt belinkelt egy böngészőt, for latest Chromium-based browsers, és akkor belinkelt a Mozillának az oldalát. Oké, mindegy. Csak egy kitekrő. And then on that shadow host, you can apply a search context object. You can just say shadow host.getShadowRoot, store it into a variable,
And then using this variable, find the elements you're looking for, like shadow root dot find element, provide the selector, and you are inside the shadow DOM, and you can interact with those particular elements from within the shadow root. So this is a very cool feature. Great. What's next? Just one minute. Very cool feature. Oké, egy gyakorlati példa jó lenne erre. Nézzük meg, hát ha van valahol. Shadow host, webelement shadow host. Locator strategies. Class name, CSS, ID name, link text. Miért van az, hogy a Shadow DOM-ról csak egy bejegyzés szól itt? Documentation, find, és miért nem tudok, rákattintok, miért nem visz oda? Ja, de oda visz, csak, na jó, keresünk rá, Ctrl F, Shadow, ja, itt van. Ennyi szól erről? Köszi. Ennyi, tehát a Selenium egész oldalán ennyi szól erről, a Shadow rootról. Hát ez nagyon sok segítség. Na nézzük meg, hogy hát a Google-ban találunk valamit róla. Oké, Shadow root. Mi ez a Shadow root? Oké. Shadow root document fragment node event target. Oké. Shadow root host. Oké. Instance method. Oké. Jó. Belinkelt itt valamit, ezt nézzük meg. Using Shadow DOM. Using Shadow DOM. Oké, ez volt az, amit belinkelt. Important aspect of web components is encapsulation. Igen, ez amikor egyik elementet elrejtjük a másik elementbe. A DOM, Document Object Model. Tree-like structure. Oké, tehát így néz ki a HTML, és akkor itt benne van egy másik HTML. Ez a trükk, az a Shadow DOM. Így fragment produces the following DOM structure. HTML, bla bla bla, és akkor itt van benne még egy valami. És akkor azt mondja, hogy document, shadow host, shadow root. Oké. Tehát ezt a shadow rootot kell nekünk megtalálni. Tehát ezt hogy targetáljuk, ez egy nagyon érdekes kérdés. Basic usage, na nézzük. Shadow open, element ref, attach shadow, mode open. Ja, jó, oké. De hogy ez hogyan csinálod JavaScriptben? Nekem az érdekes, hogy ezt hogy találod meg. Internal versus external styles. Oké. Aha, mert itt már az egy CSS alapján meg tudjuk találni. Jó, ez érdekes lesz. Ha targetáltatok már a Seleniumnak ezzel az új funkciójával, ezzel a shadow rootot, az engem érdekel, hogy ez hogy néz ki gyakorlatban. Ha valakinek van ilyesmire egy gyakorlati példája, akkor ezt is kérlek írjátok meg kommentben, vagy Discordon. Menjünk tovább. I think I said that. Yeah, so it's for latest Chromium-based browsers, just so you know. Okay. Great. Screenshotting. So up to this point, you had the option to take a screenshot of the current viewport, right? In the latest versions of Selenium, however, you can also take screenshots of particular elements. So, for example, I have two drop-down. Jó, ez nagyrészt helytakarékosság miatt fontos, hogy az egyes elementekről csinálsz screenshotot, illetve, hogyha van ilyen vizuális összehasonlító, ahhoz is hasznos.
Vannak ilyen vizuális összehasonlítók, ahol elmented az elementet, hogy így kéne kinézzen, csinálsz egy screenshotot csak az elementről, és összehasonlítod, és hogyha eltérés van, akkor nem jó, akkor failed a teszt. Here that I took a screenshot of. I'm not sure many of you use it. Relatív lokátorok. Tehát valamihez képest valami, find by, ez does not work with find, identify. But if you don't, I'm going to walk you through it right now. So I'm going to show you some examples of these locators. So this is let's say the location from which I'm going to search for different elements. This is an input, and the selector of the input is this one. So it's a CSS selector where type equals text. This is how I identify my input. And I want to look for elements up, down, left, right from that input. Ez akkor hasznos, amikor van egy elementünk, aminek egy nagyon-nagyon jó lokátort tudunk találni, ami biztos, és nem fog változni. Tehát mondjuk találunk egy olyan CSS-t, vagy XPath-t, ami biztos, hogy mindig ugyanaz marad. Tök jó példa erre általában a belépés gomb, és akkor a belépés gombhoz képest kicsivel följebb ott van a belépés mező, amit szeretnénk kitölteni, viszont annak folyamatosan változik az ID-ja, meg mindene, nem tudjuk targetálni, és egy ilyen esetben mondjuk 2-vel fölött azt mondjuk neki, hogy 2-vel fölötte azt az elementet keressük, aminek ez az ID-ja, és a fölött 2-vel keresünk valamit, ami egyébként egy input mező. Úgyhogy ez egy hasznos funkció, ezt egyébként szintén a Playwright már tudja egy ideje szerintem. Megnézzük gyorsan. Playwright azt tudja ezt. Every time I want to look relatively to. Jó, belinkelem a videót, végig tudjátok nézni, belepörgetek ismét, relatív lokátorok, Selenium Manager. Na nézzük, ez mi. To your operating system. So if you wanted to run your tests on all these combinations, like on all browsers on Windows, you would have to download a lot of driver files. When new versions came out, you would have to download them and replace them in your project, and so on and so on. Now with the work of Bonnie, and starting with, I think, 4.6, we have the embedded Selenium manager in the framework, so in the library, in Selenium. You don't need to manage your driver files anymore. When you're creating a brand new project, you don't need to set up the path for the drivers, and you don't need to download them yourself. If you have a project where you've already done that, you can remove the code that is dealing with the driver files, because this Selenium manager is going to take care of always downloading the correct driver for you to run your tests on. They are downloaded into a dedicated cache, so you won't necessarily see them. Oké. Ebből elég nagy problémák tudnak lenni. Hol van az a cache? Tudom én, meg tudom én határozni, hogy hova töltse le? Tehát oké, hogy ezt megcsinálja helyettem, de mindig azért feltételekkel fogadom, amikor egy szoftver meg akar csinálni valamit helyettem, hogy ugyanazt akarja, mint én. But they will be there, and you will be able to seamlessly start working with your browser without having to take care of the path and the driver files and updating and so on. Oké, elvileg egyébként ez egy hasznos feature, mert ez elég sok probléma szokott lenni, hogy vagy a böngészőt, vagy a drivert, vagy magát a Seleniumot update-elni kell, és abból erednek problémák magába a tesztautomatizáló kódban. Ez egy részét ennek kiváltja, tehát hogyha automatikusan upgrade-eljük a böngésző verziót, upgrade-eli a driver verziót, és azt egy bizonyos helyen tartja. A kérdés, hogy hol van ez a hely, az milyen gyors elérésű hely, tehát ugye cache-nek hívja. Nézzük meg. So this is pretty cool. To keep track of the work which is done on this particular functionality, you can take a look in GitHub, because this is where we have the list of open items to work on. The functionality is not yet complete, it's a work in progress, but the core functionality currently works really well. Okay. By the way, we do have the option to use the navigation context, the browsing context, and looking into console log. Igen, ez hasznos. Ez egyébként nagyon nagy, ez egyébként sokáig hiányzott a Seleniumból. Amikor valami elhasalt, akkor csak azt láttuk, hogy a Selenium nem működött, de nem volt egy értelmes hibaüzenet. A Playwright erre adott először egy nagyon jó megoldást, hiszen ott már natívan le lehetett kérdezni a böngészőkből a hibaüzenetet, amit a böngésző maga adott vissza. Erre egy válasz az, hogy akkor a Chrome Developer protokollból kihúzzák a logot, és akkor Chrome DevTool-lal lehet beszélgetni, ami ugye Chrome-on működik, de mondjuk Mozilla-n, meg Operán meg látjuk, hogy működik. So all of this information will be available
using BiDi in the future and currently BiDi plus CDP. Jó. Nekem eddig úgy tűnik, hogy elég jól fejlődik a Selenium is, használható HTTP kliens. Nézzük még ez mit Into your project and then start using it for your, the work you would normally do with an HTTP client. And by using it, as per the documentation that I've attached here, you can also fix an issue that currently, that we could observe maybe 2 weeks ago with the latest Chrome 1.1.1, where when your Chrome version updated to 1.1.1, your tests wouldn't run anymore because you had something like 403 forbidden or something like that. You got an exception that wouldn't allow your browser to start. There were 2 fixes for that particular problem. The one that the project recommends is using the new HTTP client because that is the one we will use in the future when we're migrating to Java 11. Szeretem, amikor rákényszerítenek arra, hogy egy update-et használjak. Na, menjünk tovább. Virtual Authenticator, Grid and Observability. Nézzük még bele a gridbe, és akkor utána szerintem menjünk barkácsolni, mert már így is eléggé sokat beszéltünk erről. There, like a router, a session queue, and so on. It runs in various modes, like standalone, hub, distributed, and you can read all about it there. You can see how to set up your grid, you can see how to run your tests across the grid. And another feature that was introduced, because you now have grid and you have the option to run tests somewhere where you don't see them and you don't really know anything about the requests that are happening. Aki nem ismerni a Selenium gridet, az egy olyan funkcionalitás, amikor egy remote, tehát egy szerverre föl tudtok tenni Seleniumot, ahol a szerveren futnak a böngészők, és a grid az lehetővé teszi, hogy párhuzamosan futtass többféle böngészőt egymás mellett, és akkor nem magukkal a böngészőkkel beszélgettek közvetlenül, hanem a gridet kell megpingelni, és a grid indítja el a böngészőket. És akkor így lehetséges, igazából processzor, mag, szám függvénye, hogy hányféle böngészőt tudsz párhuzamosan futtatni. Nagyon hasznos funkcionalitás, főleg, hogyha van egy elég erős szerveretek mögötte, viszonylag gyorsan nagyon sok tesztet meg lehet csinálni lokálisan, úgyhogy nem kell ilyen browser stack és hasonló szolgáltatásokat igénybe venni, ha van otthon, vagy ha van a cégnél egy szerver, amit lehet ilyen célra használni. You now have observability embedded in your grid. Using the OpenTelemetry library. Again, you can read about it in the documentation. You can see how you can, let's say, log the information that is being passed across the grid, what kind of information you can collect, what kind of errors are displayed or exceptions, and all kinds of parameters that you can take a look at when you're doing these requests throughout the grid. So igen, a probléma ezzel mindig az volt, amit most megoldottak, nem nagyon láttál bele a futtatásba, tehát ott is csak azt kaptad vissza hibaüzenetként, hogyha nem beszélgettél közvetlenül a developer tool-lal, hogy valami nem működött a Seleniumban, hogy mi, és pontosan hol volt a hiba, és hol hasalt el, azt végtelen nyomozások árán tudtad csak kideríteni. Erre ad szerintem egy részleges választ, ez az observability. Szerintem ez még mindig nem a végső megoldás. A Seleniumnál szeretik nem úgy megoldani a problémákat, hogy rögtön megvan a megoldás, hanem inkább egy ilyen köztes megoldást adnak. Én azt gondolom, hogy ez is egy hasonló. Nem használtam, de nagyon kíváncsi vagyok rá, hogy ez mennyire teszi láthatóvá a teszteket. It's pretty cool and it's pretty useful for you not to just have a black box where your tests are running, but to get more information from your test runs. Nézzünk rá gyorsan még a dokumentációra, és utána elkezdünk barkácsolni egy kicsit. Azt mondja, hogy Selenium Dev, Documentation Grid, Advanced Feature, Observability. Keressünk rá itt erre. Selenium Grid. Observability has 3 pillars, traces, metrics and logs. Oké, metrics, traces az jól hangzik. Since Selenium Grid is designed to be the fully distributed observability. Oké, distributed tracing. Trace, span attributes, events. Oké, event logging. Nagyon jó. Timestamp. Grid Observability, Hub and Node, Fully Distributed Docker. Nagyon jó hívó szavak. Mi van a Docker alatt? Hát, content can be found here. Grid. Tehát a Docker itt csak egy hívó szó. Infót nem kapunk róla, hogy mi van benne. Visualizing traces.
event name, event attributes, oké, egy ilyen mintalogot ide betettek, exception type. Na ez egy olyan dolog, ami érdekel. Milyen exception-öket lehet kihúzni? Unable to execute request. Oké. Na, ez hasznos. Stack trace-t ki lehet húzni. Jó. Végre valami. Na, halad a Selenium. Also in Grid and in Docker, you now have the option to run on the beta and dev channels of your browsers. So for example, if you're running on Chrome and you want to, let's say, preview what your Jó, engem ez nem érdekel, nem szoktam beta meg dev channelt használni a Chrome-ból, meg a Firefox-ból. Ecosystem, future and progressive work. And if it's something you're interested in seeing sooner on the market. Updating documentation, WebDriver, support specific browser location, dev beta channels, nagyon fontos. Further BD implementation, Selenium 5, kérdőjel. Support for Java nagyobb, mint 8, igen. Hát sokan megnézték. Jó, köszönjük szépen, ez egy hasznos előadás volt. Ha még nem vagytok feliratkozva a csatornára, akkor javaslom, hogy tegyétek meg, és csatlakozzatok hozzánk Discordon. Szóval a múltkor ott tartottunk a QA Roadmap library-nkkel, hogy felraktuk lokálisan, és npm ramdev-nél tartottunk. Na nézzük, hogy ezt most újra kiadva, most mi fog történni. Elvileg újra lefut, és elindul az oldal, igen, a Home 3000-es porton már is fut az oldalunk. 127.0. Oké. Na nézzük meg, hogy így van-e. Így jó. Jó. Tehát itt van a lokálisan futtatott developer roadmapünk, ahol is mi a QA részt szeretnénk megnézni. Nézzük meg, hogy mi van benne, és utána azt is megnézhetjük, hogy hogyan lehet belefejleszteni. Majd mindjárt elmondom azt is, hogy miért úgy csináljuk, miért forkban fogunk dolgozni. Tehát itt ez úgy néz ki ez a dolog, ez úgy néz ki ez a roadmap, hogy gyakorlatilag van egy ilyen út, ami a fő útvonala a tesztelés tanulásának. Ez nagyon sok programozási nyelvhez, meg hasonlókhoz lett kitalálva, de a tesztelésre is nagyon jól működik. És akkor ahogy látjátok, vannak ilyen dobozok, ami benne van az, hogy learn the fundamentals, például tanul meg az alapokat, a tesztelés alapjait, és akkor mik az alapok a tesztelésben, mi az a minőségbiztosítás, tester mindset, testing approaches. Ezek gyakorlatilag ilyen wiki oldalak, ahol hivatkozásokkal le van írva az, hogy mi az a minőség. A minőség, mi az a biztosítás, mi az a minőségbiztosítás a szoftvertesztelésben. És akkor itt hozzá vannak csatolva példák a Guru 99-ről ebben az esetben. Ami egyébként jó és hasznos is, úgyhogy hasonlókat amit szeretnék csinálni, ezt egy kicsit kibővíteni, mert rengeteg minden van benne, ami tök jó, viszont rengeteg minden hiányzik, ami még kell ahhoz, hogy ez teljes legyen ez az egész. És akkor viszont tényleg, ha valaki elkezdi innen, és végigmegy ezen az útvonalon, akkor itt el tud jutni odáig, hogy valamit már azért tud a tesztelésre, amit boldogan tud értékesíteni a piacon, illetve hogyha már mondjuk középen tartotok, akkor láthatjátok, ha mondjuk tesztautomatizálók vagytok, láthatjátok, hogy melyik részhez mi az, ami még hiányzik. Például mi az a QA Wolf, mi az a WebDriver IO, mi az a Jasmine. És akkor ezeket mind szépen egyesével meg lehet nézni. Itt van a hivatalos dokumentáció, na, ezeket szeretném mind-mind kiegészíteni, olyan hasznos információkkal, amit mindannyian tudunk használni, tehát ha van valakinél valami olyasmi, amit ide bele tud illeszteni, akkor azt hozzátok, szépen rakunk neki egy dobozt, és akkor már is lesz plusz egy olyan információ, ami a másiknak hasznos lehet. És akkor itt különböző színen lehet látni, a sárga, citromsárga az a szülő topik, a halvány sárga az a subtopic, ez az altopic, van a koncept, mint a elmélet, és a tool, mint eszköz, a barnás sárga. Ezek a toolok. Project management, mint Trello. Atlas, oké. Csak néztem, hogy a Trello fel van sorolva, de zsira nincs, de itt van végül is a zsira is, oké. Na, és akkor azt nézzük meg most, hogy ebbe hogy lehet belenyúlni, hogy lehet beletenni dolgokat. Tehát én csináltam itt saját magamnak egy forkot. A fork az azt jelenti, hogy én kiszedtem egy másolatot ebből az eredeti branchből, és ezt azért csináltam, mert a contribute
kontributálásnak, tehát a hozzájárulásnak a mechanizmusa ebbe a projektbe eléggé nehézkes. Nézzük meg, hogy működik hivatalosan. Tehát a contribution az úgy működik, hogy egyrészt new roadmap, submit a roadmap by providing a textual roadmap similar to roadmap in an issue. Tehát issue-kat kell feladni. És hogyha megnézitek az eredeti roadmap-et, ez az eredeti roadmap. Ha megnézitek az issue-kat, itt van 410 issue, és ha rákeresünk arra, hogy QA, akkor lehet látni, hogy ez milyen hatékonyan működik. 3 hete nyitotta valaki, június 8-án nyitotta, július 3-án, tehát valaki igazán megpróbált hozzájárulni a QA témához, 0 reakció érkezett rá, vagy hát itt érkezett 2, itt érkezett 1. Ez a legnagyobb problémám, hogy hiába járulnánk hozzá, nem fogják jóváhagyni. Én szeretném ezt hatékonyan tartani, úgyhogy ezért csináltam egy saját forkot, és abban fogunk dolgozni, ahol én fogom jóváhagyni a változásokat. A változás az úgy néz ki, hogy for new roadmap, tehát hogy valószínűleg ugyanezt lesz nálunk is, hogy egy issue-t kell nyitni rá, és akkor ott szépen leírni, hogyan lehet, mit kéne beletenni, stb. Itt, igen, itt van egy példa rá, hogy ez hogy néz ki. Egy ilyen szöveget szépen bele kell illeszteni, és akkor hozzá lehet rakni linkeket is. Lehet elírásokat javítani, lehet hozzárakni vagy elvenni dolgokat belőle. Itt írja le, hogy hogyan lehet hozzáadni tartalmat, és a tartalom hozzáadása az a Content Directory-ban történik. Annyit kérnek, hogy a content, a tartalom az angolul legyen, illetve egy rövid leírás legyen a fájl tetején, a linkekkel együtt, hogy miről szól az egész. Na nézzük, mielőtt megnézzük a mappát, nézzük meg a guideline-okat. Adding everything available out there is not the goal. Tehát nem az a cél, hogy mindent összegyűjtsünk, hanem az a cél, hogy egy olyan használható naprakész tudást adjunk, amivel el lehet indulni, viszont tudod használni a toolokat, amik jelenleg a piacon vannak. Roadmaps represent the skills that most valuable today. Na ezért szeretném forkban csinálni, mert hogy őszinte érvelést kell tennünk amellett, hogy miért kellene azt az adott dolgot belevenniük a roadmapre. Én ezt nem akarom végigcsinálni, én azt szeretném, hogy mi ezt együtt csináljuk végig, és utána csinálok maximum egy nagy pull requestet, megpróbáljuk belekontributálni az eredetibe, ha nem tetszik nekik, akkor is megvan még a sajátunk. Do not add things you have not evaluated personally. Oké, tehát mindent át kell nézni. Create a single PR for content editions. Oké. Write meaningful commit messages. Look at the existing issues, pull request before opening new ones. Oké, ez érvényes lesz a miénkre is. Jó, tehát nagyjából így kell hozzájárulni. Nem olyan bonyolult, és gyakorlatilag, ahogy látjátok, ilyen mappa struktúra van, és a mappa struktúrán belül pedig itt vannak a mappák, amiben le van írva, hogy melyikben mi történik. QA Basics, tehát ha például ehhez akarunk hozzájárulni, ami itt van a QA Basics, az itt ez a Learn the Fundamentals. Jó, tehát hogyha valaminek vannak altémái, akkor az mappa, hogyha valami csak magában annyi amennyi, akkor az egy ilyen sima textfile. Na, erre még ki kell találnom valamit, hogy ezt hogy lehet használhatóvá tenni. De gyakorlatilag úgy néz ki, hogy egy mappában van, oké, vannak ilyen fájlok, ezek az MD fájlok gyakorlatilag text fájlok, és a text fájlba le kell írni, hogy mi a whitebox testing. Itt a Qtest is a test management tool, itt a Qtest tutorial, hogyan használd, getting started with Qtest, és akkor egy videót is belinkeltek. Szuper, tehát ennyiről szól az egész, hogy egy ilyen tudásgyűjteményt csináljunk, ahol egymást és magunkat tudjuk segíteni. Van a Discord szerverünkön is egy olyan szoba, ahol linkeket próbálunk összegyűjteni. Ez nagyon hasonló lenne ahhoz, csak itt nem csak linkeket, hanem szövegeket is, akár wiki oldalakat, mindent össze lehet dobálni, hogy hasznos legyen annak, aki el akarja kezdeni a tesztelést tanulni. És akkor igazából ezen végigmenve meg lehet tanulni az összes olyan lényeges témát, ami ahhoz kell, hogy egy modern 21. századi tesztelő munkát elvégezzen valaki.
Röviden ennyi a második része a regressziónak. Köszönöm szépen, hogy megnéztétek. Ha van bármi megjegyzésetek, akkor írjátok meg kommentben, vagy Discordon. Aki még nem tette, iratkozzon fel a csatornára, és hamarosan találkozunk.